Hello, üdvözlök mindenkit! Itt van Elemental Alliance, és itt van velem az egyik barátom, nem más mint Dennis. És egy város építős mappot szeretnénk most csinálni. Így van. Kezdjük is. Gyere, fát vágni. Tehát megpróbáljuk azt, hogy minél erősebb és bevehetetlenebb várat építsünk. Ehhez ugye rengeteg kő kell, ezt már ugye kiszámítottuk, és meglássuk, hogy elkészülünk vele. Jó. Én addig vágom a tehénfát. Öljön meg egy pár birkát, mert mindjárt éjszaka van. Tényleg. Ennyi hozott. Nézd, elértem. Ja, elértem, amíg fölkövet. Ja. Itt egy crafting table-on haladunk. Jó, kaptam egy birkahúst. Szóval van kaja is most. Mindjárt csinálom magam egy ágyat. Hol vagy? Itt akarod. Jó. Fűtőben. Onnan kaptam egy fakardot. Most csináltam. Ja, az dobtak nekem, kösz. Ketten is bírunk barkácsasszarozni? Jó van, akkor. Itt már miért tudom, itt van valóban. Hozzam a barkácsasztalt. Hozzad. De jobb lesz, hogyha vágod a fát. Vagy te bányásszál, Van már mert 11. fát vágok. Van 11 fám. Te is elérted. De azért már kivágtam egy fát, azt most kaptam mérföldkövet. Úgyhogy... hagyjuk. Van 10, csinál ki kemencét. Rendben. Hol? Mindjárt oda dobom a birkahúst. Hol a crafting table? Ja, várja, mindjárt oda dobom. Elcsont. Hát el! Kérem! Tessék, még a 4 birkahús is, az süt ki. Miből? Majd ha csinálod a kemencét. Hát de miből nincsen szenem. Na mindegy, csinálok majd. Van, mi a csodád? Ha. Van fád. De nincsen tönk. Süssebb, mert már éhes vagyok. Nincs tönk. Mi nincs? Mindegy, tegyében, hogy belefád. Vagy, lent vagy? Rendben. És van szín. Pont. Szuper. Hál' Istennek. Amit bírnak csinálni kőcsapit. Akkor csinálj ezt egy bányászét, meg fát vágok. Csinálj nekem akkor egy kőbaltát is. Elcsorratom a husit. Adjál nekem 2. Kérlek, hol van a fám? Ja, beleraktam még. Kérem vissza. Jó. Úgy tűnik eléggé táplál ez a birkahús. Ja. Csak gyors egy ilyet, hogy... Fabalta? Nem, az már van nekem. Vagy kőbaltát akartál, ugye? De akkor most itt nincsen békés? Békés mód? Nincs, de... Nincs, mert most jön egy nyíl éppen melletted. Visz. El van intézve. Ja. Na, Ilyen birka meg menni. ha vágj. Kő az ágynak. Tényleg Na, mennyi gyapjad van? nekem van már 3. Én csinálok magam egy ágyat. Én itt sáhány. Meg használ vagy mit? Nem, lementem szedek szemet. Rendben. Még nincs kevés. Nekem úgyis van baltán, megyek tovább pátlani. Legalább lesz bőven facsemete. Jó. Hogy is számoltuk? Mennyit is fog egy vascsákig kijutni? Hány követ? 276-ot. 270. Vagy 274 most. Nem tudom, hogy fejlő. Vagyis egy csáki az 3 vas, vagyis kéne egy ilyen 12 vas. Hogy azért fele vár. Egy falhoz. Egy falhoz kell. Egy falhoz körülbelül. Szuper, teli vagyok most már, mi a csodával facsemetével. Akkor mehetsz, bejutatod. Ja, Bele. tudom. Akkor jó.
Megyek le én is bányászni, mert van 35 fal. Találnunk kéne a sötét tölgyerdőt. Az kellene, és beugrotta ide. Van szened? Dobjál már egy pár szenet, fölmegyek csinálod a fákját. Várjál. Csak azt ott még kiszidem. Egy 4. 52 meg felel. Mindent? Igen. Jó. Még van itt egy is. Jó. Most hol jutunk föl? Ja, marad. Hey, te most lebontottad a főjáratot. Tényleg. Ja. Várjál. Most bontottam le. Testem. Jó maga. Jó. Én mindjárt kint vagyok. Na, én meg mindig leestem. Megint. Fú. Mi van? Nem adóztál húsat? Mi? Nem adóztál húst? De, ott vannak az a 2. Hol? Én már egyet megettem. Benne van a kemencébe. És Mi mit is? csinálsz? Most? Ott van föl egy skeleton, azt tölöd meg. Ja. Hány szíved van? Sok. Jó van. Azért mondom, Hol hogy van? egyék. Hol? Hol van alma? Ó, itt egy bari. Van egy alma, van még egy alma. Jó. Itt egy nyuszi. Mi sem? Jaj, ott egy enderman. Nézd már Ja. a fényképernyőmre. Tényleg. Oda merjek menni? Nem ennyi. Mi csinálják a nyúllal? Öljen meg? De igaz, Öljen. nagyon kevés. Mi Nyúlból nagyon kevés van. Lelüköm. Így. Kicsit ugrottam. Jaj, nekem mindjárt jön fel az ender... Ja, nem, leült. Halleluja. De, hogyha én alszok, akkor... Megbírnak támadni. De nem. Ha nem? Neked világos lesz? Neked is Akkor világos. Nem, hanem ki kell valakinek akkor lépni a szerverről. Jaj. De van... Jaj, ott az enderman. De van egy gyapjam. Vagy gyapjam. Hey, ott Mondja. az enderman. Nézd az én képernyőmre. Ott az enderman. Hát ne nézz rám most. Köszi a... Hey, meg fog ölni. Féltél Föl kéne szennem a cuccaidat, nem? Így, most van még? Mész azt megölöd? Nem. Félveszem a cuccait. De hogyha mellettem mész, akkor nem bánt? Nem. Jó. Nem. Csak ránézünk. Megütöd. Hát ide a földből a kész. Hol a földből? Szuper, ott egy creeper is. Ott van meg. Hoppá. Jó. Szuper, egy enderman kilőve, már csak maradt. Végtelen. No, Jó. van elég gyapjat egy ágyhoz? Van, jó van. Na, aludjunk. Most, gyere már. Gyere már aludni. Nem vagy vele. Zzz. Na, Ez szuper. muszáj volt. Mindenki saját ágyat főszedik. Igen, hogy lelopjad. Igaz És neked. ellopta. Jó van. Hey, szedd már fel azt a 2 gigahusz, ami neked van. Megyek vissza le. Hol a szene? Add már a Aztán nem, szene. azt te nálam van. Várja már. Velém jössz. Milyen négyzet alakú a fej. Tessék. Meg volt venni. A 61 bű. Úgy tűnik. Nem tudom. Mhm. Annyasszunk egy kis követ. Követ. Ja. Így. Igyekszünk arra, hogy ne káromkodjunk annyit, hogyha rossz történik. Ja. Úgyhogy Fa. azon leszünk. Fa. És ti fába építkezünk. Ja, hát gyorsan fel akartam jutni. Én van akkor még. Te, van itt andezit, ha kell. Milyen? Mutam. Andezit. Akkor szedjel. Gyere le, ahol én vagyok. Hát, nekem pacsáklányom van. Ja. Itt van egy. Azaz. Tessék. Megyek én addig ám ide. Van még ilyen is? Ez van. Jó. Nem sokat leszünk itt, hogy haladjunk is más mellett. Jó. Mindegy, csak adjál fát. Deszka is jó? Jó. A is kell. Tessék. Egy darab. Én nem 33. Nekem van még. Hala? Jó. Majdnem lestem. Jól én találni már sima bányát is azért. Mit süsz ki? Ja, birkabúsz. Még alti bárányt.
Ha honnan lett volna, akkor annyi gyapjon. Fú, most megint hol megyek fő. Aj! Aj, de rühellem az ilyet. Ja, jöttem. Nincs vas. Ilyen lehetetlen helyen vagyunk. Itt van vas, így. Csak szólni kellett, azt ott is terem. Na, én megyek tovább fát mert nekem kőoltám van. Csidei mindig én tanálok vasat. Így egy pont 8-ban meg lett duplázva, úgyhogy több aranyban meg ilyen érték. Az jó. Ja, mint hogyha nézitek a videót, elnézést a nevemért, mivel nálam eléggé rossz, ezért véletlen lány formát öltöttem, ezért választottam ezt a nevet. A lány skin kapott. Így van, mert ez végül fiú lett. Nem tud már beállítani. Ha. Malacka. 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 Tudod mennyi vasom van? Nem mutatom meg? Mennyi? 14, aha. Dobjál már fel egy párat, csinálok nyírógépet. Nyírógépet? Figyelj már! Mondjad. Most engem nem látnak fönt? Hogy Na, érted? adtál ide? Adtál? Várjál, főkével még. Főkével nem csinálok ki egy új csákit. Csinálj már nekem is egy vasat, vascsákit. Meg egy vasbaltát. Éges ki. Annyi még kitelik. Ó, Creeper fölrobbantott egy kicsit. Jön föld a házhoz. Meg fa. Ó, nem belüssük. Arra mindjárt. Csak. Lassan ég. Hát van szén, nem? Ha van elég bőven. Jó helyre rakadtunk. Kemence. Termett. Mindegy, itt van benne a vas, aki. A következő videót azt nem napszerinti sorrendben csináljuk, mert sose tudni, hogy mikor érünk rá, nem tudni, hogy mi avatkozik közben az időpontjainkba. Tehát lehet, hogy mondjuk egy nap lesz a videó között, lehet, hogy 1 óra, de lehet, hogy egy hét is. Egy hét az egy legalább Hát, hetente. hogyha suli kezdődik, akkor nem bírom minden nap jönni. De legalább egy heten, és még így szín. Legalább hetente egyszer meg kéne. Itt legalább hetente egyszer. Ó, van alma. Megcsinálom. Benne van a kemencébe vas. Jó. Én itt vagyok lent a parton, vágom a fákat. Jó. Tengerparti gyilkosság. Ja. Meg egy birkát, azt meg van a tengerparti gyilkosság. Lesz alma is bőven, úgy tűnik. Hány almám van? 4. Ez jó. Ugye? Itt Nem esszük meg, és lesz elég aranyunk, csinálunk belőle aranyalmát. Szuper ja, aranyalmát. vagy ha nem esszük meg, akkor lesz cefrébe való alma. Ja. Tényleg bele kéne azt a módot rakni. Mi? Ja, tényleg, mindjárt csinálom a birkanyírót. Bocsi, elkalandoztam. Várj, hogyha megyek fő. Vagy te mit csinálsz? Én még fő, meg kiszedtem az össz anzinitet, jól tudom meg az Andezitet? Az jó. Még szenvedek a facsákányi. Ugye? Ja, már ilyen barlangot csináltam. Nem ugrottam föl. What? Egy már, Próbálok felugrani. mert ott nem fogsz bírni. Tudom. Ja! Te itt már csináltad egy járatot. Szóvattál. Adjál már vasat. Nincsen. De hogy nem. Nincs. De nálad van, tudom. Légy szíves. Vagy adsz egy vasbaltát, kösz. Megyek tovább vágni a kofát. Kéne tovább menni. Ezt a fát nem vágjuk, én csak tölgyfára megyek. Van 64 meg durván. Jó, 65 darab. Micsoda? Szén. Az jó. Gyerünk tovább. Hova tovább? Hát valamára már... Ja,
Bánya nincsen. Jéj, te pók. Jó, meg. Azon lesz. Legalább lesz vonal. Ezt bírunk csinálni élet. Hogy te bírsz élni, te hülye pók. Úgyhogy az reggel él, vagyis egy idő után el is elszpotol. Ja, hát jó. The Clipper. Mindjuk. Hú vagy. Patát én itt vagy. Hova mész? Erre van Tényleg hú vagy. hátad mögött. Urara. Hé, van fönt. Ja, azt hittem van Beugorhatok fönt. közé, medentétbe. Várja, még bányászni. Beugorjak oda közé, kicsit bulizni. Ja, De nem. én igen. Jó, jó utat. Nézd már, minden nap Nem nélkül. fogok meghalni. Minden nap nélkül. De viszont lett egy puskaporunk. Jó. Ugye? Találni vagy 4 kör egy TNT-höz. Ja. Jó lenne a sivatagba is mennünk, hogy találjunk majd a templomot, aztán kipasszuk. Ja. Ott van még szín, de azt nem szedem ki. Még vágófát. És itt van még. Vagyis hiányz. Anzi. Várjál, meg kell várnunk, hogy falevelek lehújjanak, és akkor lesz facsamete megint. Jó. Úgyhogy még itt leszünk. Na. Milyen Lassan fasza volt, hogy fürdőztek ott a creeperök. Ja, mi lassan fejezzük a videót. Így van. Lejárt az idő. Ja. Ha szeretnétek, hogy még több videó legyen, akkor lájkoljátok. Ja, vagy azt játok. Iratkozzatok fel a csatornájára a kollégámnak. Akinek Ja. a nevét nem mondom el. Mert? Nem tudom. Te mondod el. Kalianc. De még az elején mondtam. Beköszönésnél. Ja. De az a Minecraft neved, nem a valódi. Ja, az igaz, az oké van. Na. Szerintem kiszedem ezt az Anzenitit, az Andezit. Kandezit. De te hol vagy? Én? Ott Bányában? Nem bányában. Hanem van ez a nagy valami. Mindjárt. Ilyen kanyonféleség. Haj, akkor hol vagy pontosan? Hát ilyen szakadékba. Már faszá. Most keresetlek. Ott nem voltak, ahol a creeperek fürdőztek, és ott volt ilyen... Várjál, Valami. ő megyek egy fatát, hogy azt mondja, onnan megnézem. Ott vagyok. Jó. Amíg az ennél nincs. Anzedi. Hát igen. Ott van egy alma. Ott hagyod, milyen dolog ez. Meg ott van még egy. Szórod az almát. Tudom. Nekem van vagy 5-6. Nekem 2. Figyelj, úgyis együtt leszünk, úgyhogy megosztjuk mindent. Ja. Ott Cukornál. elég csákány, vagy bata. Gyere, Segítka, be. gyere már. Azt mondja, van egy alma. Gyere. Mit húzom már magadra? Mindent. Gyere, itt vagyok. Ne bánts segít, Mari. Én nem látom, hol vagy már megint? Állja, lehetetlen vagy néha. Én itt vagyok. Most mentél fő. Ott vagyok annál a víznél. A mótor a Marik. Na. Ja, látlak, jó van. Van már 32 facsemetém. Ja, az jó. Gyere, keresünk valahol. Hopp, éhes vagyok. Bányát. Van alma. Itt van ilyen sötét fenyő. Vagy ez egyszerű fenyő. Úgy miért Mindjárt főtt oda megyek. ez tölgyfa. Gyere. Várjál már. Oké. Csak megevédültem. Megettem 7-ből 5 almát. Fú. Itt vagyok. Hova mész? Itt vagy. Várjál. És komolyan hol vagy? Meg vagy. Oké. Szerintem rögtön táborozunk le. Nincs ebben creeperöket találkozni megint. Épp az mondtam, hogy keresünk gyorsan bánya. Ja. Pont ahhoz spannulnak. Nem, már nem ottan. Na. Hogy vettél ilyen gyors? Na. Például a zombi. Ja. Ezt például azt kihagyjuk. Ő nem. Én benne vagyok a buliba. Menjél. És Süket. Bomberi. Bum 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 bum. Hát rohadt úgy is összeszedjük. Gyere le. baltával. Gyere le. Igen, baltával.
Ja, ott is van egy. Azt hittem, ott volt egy. Menj innen, menj innen, menj innen, menj innen, menj innen. Hol vagy? Már megint. Ott, ahol megölted a zombit. Az a baj, hogy egyforma ruhátok van a zombikkal. De neked is. Tudom. És nem látok sehol bányát. De ott van. Itt van ilyen. Hol? Hol menti? Ott Itt te. vagyok mögötted. Ott te. Á, várjál, Ott már onnan felugrok. megyünk. Hol? Ott. Ja, ott fönt van a helyen. De abban nem megyünk be, vagy menjünk? Tőlem? Jó, gyerünk. Ott töltsük az éjszakát majd. Jaj, Ott egy csonti. mindegy. Az nem baj. De nem vesz észre. Ja, most már észrevett. Oké. Nem baj. Na, ennyi volt már a videó. Csak előbb beköltözünk. Az éjszakát a második videóban mutassuk meg. Csak előbb beköltözünk. Aj, Ez még muszáj. nem is érünk oda. Nincs is így bánya. De van. Hol? Hol vagy? Hát még Lementi. mindegy. Mit teszek a falra? De nem menj a falra. Na gyere már, gyere le a fa alá. Itt vagyok lent. Én már bepakultam. Aj, nem bírok följutni. Szia. Gyere le, gyere le. Hát de már bepakultam. Gyere, akkor utána megmutatom, hogy hun. Na. Szervusz. Jó, csáva. Gyere. Na, Gyere. Nem erre. te. Erre. Így, így. Jaj. Ide. Na, nem sikerül felugrani. Oda. De most komolyan hol van? Ott van fönn. Látom. Odaugrasz, fő. Oda. Na. Ennyi volt a videó. Csak előbb még be. Amit mondtunk, azt elmondtunk. Csak várj, még a chestet gyors csinál. Következő részt. Azt. Hát. Hónap. Meglássuk még. Igen. Ja, igen. Hónap. Van anzenite? Nincs. Akkor. Én mindent Teli van. bepakultam. Én is. Na. Várjál. Sziasztok. Várjál. Azt azért még gyors megcsinálom. Hány? Sziasztok. Lett, várjál. Te is köszönjél. Mindjárt. Lett 264 köven, meg 56. Na, Köszönjél. menj arrébb. Na. Sziasztok. Sziasztok. Ez mi? Nem mindegy. Bebukott. Szervusztok. Igen. Szervusztok.